Önnek köszönhető, hogy 17 évvel ezelőtt megindult a Szegedi Borfesztivál, amely most már egy év múlva nagykorú lesz. Hogyan jött az ötlet, és elégedette a borfesztivállal? Tehát az lett a végeredmény, amit 17 évvel ezelőtt megtervezett. Az ötlet onnan jött, hogy néhány évvel a Szegedi Borfesztivál indítása előtt Puskás László barátommal és Csonka Gáborral, az akkori vásárigazgatóval elindítottuk a Szegedi Sörfesztivál folyamatát, ami az akkori cégemnek, a Dél-Magyarországnak egy jó marketing tevékenysége volt. És azt mondtam, amikor már a harmadik nagyon sikeres sörfesztiválon voltunk túl, hogy tulajdonképpen a sörhoz nem kell túl sok minden, csak meleg és szomjúság, viszont a borhoz felkészültség kultúra is kell, hogy párosuljon. Próbáljuk ki, hogy egy ilyen kultúrvárosban, mint Szeged, hogyan reagál erre a publikum. És hát elsőre, akkor még a Mars téren, nagyon szűk körben rendeztük meg az első borfesztivált. Nem gondoltuk, hogy ebből egy ilyen nagy rendezvény lesz. A másodikat a Hágiban tartottuk, az már úgy azt lehet mondani, hogy majdnem elfogadható eredményt hozott, magyarán nem volt annyira veszteséges, mint az első, és akkor arra gondoltunk, hogy végül is a város szívében kellene kísérletet tennünk, és a harmadikat már idehoztuk a Széchenyi térre, Szalai István polgármester úrnak köszönhetően, és zajos siker lett. És azóta egyre, évről évre egyre nagyobbak vagyunk, szerintem ennél nagyobb már nem tud lenni, mert minden oldalsétány is tele van, legalábbis ami a standokat illet, ugye 150 stand van most kint, tavaly csak 135, de hát már azzal is tulajdonképpen az ország legnagyobb vidéki borfesztiválja címre jogosultá vált a szegedi. Tulajdonképpen egyedül a várban megrendezett országos borfesztivál nagyobb és tekintélyesebb a szegedinél. Aminek véleményem szerint az igazán komoly értéke és eredménye az az, hogy ez nem egy borvidéki székhely, itt nincs szőlő, itt nincs egyetlen egy palackozó sem, nincsenek neves nagy borkereskedők. Tulajdonképpen Szeged városában, a közigazgatási Szegeden egyetlen egy borász van, csak behegyezve Újvári Misi bácsi kiskundorosmai szőlejével, és ennek ellenére, mert hogy befogadó város Szeged, mindig is az volt, és kultúrváros, és diákváros, ez a borfesztivál igazi otthonra talált itt. Akkor leszögezhetjük, hogy elégedett a végeredménnyel, hogy a 17 évvel ezelőtti terve ekkora sikert arat. Én minden évben átélem ezt az érzést. A hozzám közel állók megmondhatják, hogy minden évben egyszer megcsinálom azt, amikor este úgy érzem, hogy tele van a tér, fölállok a padra, és végignézek a birtokon, mert nagyon tetszik. Szóval azért az, hogy mondjam, az ember boldogsággal tölti el, hogy a szülővárosában létre tudott hozni valami olyasmit, ami nagy valószínűséggel maradandó lesz. Akkor egy évben kétszer ünnepel úgymond születésnapot, de vajon melyik a kedvenc bora, tehát melyik borával kocint legszívesebben? A véletlen, illetve Horváth Zoli szerkesztő úr úgy hozta, hogy pont beletrafált abba, amikor töltött a poharamba fontféle kövidinkát. Édesapámnak, aki tanárember volt, és tanárként kapott szőlőt faluhelyen, akkor még falu volt Mórahalom, ott a kukoricást elcseréltük szőlőre, mert hogy ő bói baranyai sváb ember volt, aki megtanulta a szőlővel, és jött a kádármesterséget is, és ott gyönyörű szép kövidinka szőlőnk volt. És gyerekkoromban beleivódott a számba az a kövidinka íz, amit azóta is keresek, és a Fontéknak Soltvadkerten van nagyon közeli kövidinkája. Azt kell, hogy mondjam, hogy miután ez a gyerekkornak az íze, hát akkor az a kövidinka az én kedvenc borom. A szegedi borkultúrára hogyan hatott a borfesztivál? Nagyon erősen hatott rá. Ezt az itt kiállító borászoktól, meg azoktól is hallja az ember, akik az itt kiállító borászokkal csak találkozik a saját borvidékén, és tapasztalatot cserélnek. Tapasztalható, hogy minden évben egyre magasabb a bor fogyasztói kultúra. Ráadásul itt Szegeden ez még azért is nagyon fontos, mert nagyon sok egyetemista jön ki, és ők ugye az ország különböző pontjaira elkerülve viszik az itt megszerzett borkultúrát, tehát a jövő magyar borfogyasztója készül itt, hiszen itt a tömegesség is biztosítja azt, hogy nagyon sok hozzáértő borfogyasztó jön ki. Azért lehet látni,
hogy hozzáértő módon bánnak a borral, szépen beszélgetve iszogatnak. Itt nem jellemző a dajdaj, sokkal inkább az odafigyelés és az értő beszélgetés a borról. Az is jellemző, hogy nagyon sokan hazulról hozott pohárral jönnek, már hogy véletlenül se legyen gondjuk az, hogy véletlenül mondjuk műanyag pohárba kapnák a bort, de az most már hál' Istennek az sem jellemző. Tehát szépen haladunk előre, és most már nyugodtan lehet mondani, hogy ez nyugat-európai színvonalú ez a történet itt. Franciaországban sem jobbak és szebbek, vagy Németországban sem magasabb színvonalúak a borfesztiválok.